Reggel 9 óra van, nemrég értem haza, lenyomtam egy 4-est, és közben mindig is úgy gondoltam a videós kollégákkal ellentétben, hogy mindenkinek megvan a joga a saját szabad véleménynyilvánításhoz, legyen az bármilyen primitíven is megfogalmazva. Találkoztam már több tartalomgyártóval, közkedvelten videóssal, jével, szóval találkoztam már több tartalomgyártóval így személyesen, és soha nem értettem egyet azzal a gondolatukkal, miszerint a negatív hozzászólásokat sosem szabad figyelembe venni, 2 ki kell törölni, 3 tiltani kell az illetőt. Ilyenkor valahogy mindig azt éreztem ezek mögött a gondolatok mögött, hogy vajon tényleg nem szeretnének negatív hozzászólásokat látni a videójuk alatt, vagy azért törlik ki, mert ők is emberek is, és nekik is fáj az igazság. Én nem törlöm a negatív kommenteket, úgy gondolom, hogyha már nem is élünk egy olyan világban, ahol mindenki megszólalhat és elmondhatja a saját véleményét, akkor legalább én ne erősítsem már ezt az elvet. És ha valaki egy nyilvános videó alá megírja a saját véleményét, amihez minden joga megvan, akkor én biztosíthatom, hogy nem fogom kitörölni, sőt, videót készítek róla. Emlékszem, hogy volt egy olyan időszak, amikor csak a negatív kommenteket imádoltam be, de egy utólag visszagondolva ez tényleg nagyon igazságtalan volt azokkal szemben, akik tényleg tisztelettel dicsértek és bíztattak. És félreértés ne essék, nagyon szépen köszönöm a pozitív hozzászólásokat, gyakran elolvasom őket, és nagyon jól esik, és sosem gondoltam volna, hogy ennyi pozitív megszólítást fogok kapni. De a lényeg, ebben a videóban negatív kommenteket fogok felolvasni, és válaszolni, vagy reagálni rájuk olyan formában, ahogy azt a kérés megköveteli. Kezdjük is rögtön a legelsővel. The King 5000. Egyre szarabb és érektelen videókat csinálsz, unalmas és vontatott. Nekem mondod, hát én vagyok az, aki ezt a legjobban tudom. A múltkor Nóri megkérdezte, hogy na, hogyan teljesít a legújabb videód? Én csak annyit mondtam rá, hogy szar. És ami az unalmasat illeti, én tökre örülnék, hogyha legközelebb azt is leírnád, hogy szerinted mi a nem unalmas és nem bontatott, mert így magamtól sosem fogok rájönni, hogy milyen irányba is haladjak. A mondatok utolsó végét nagyon elharapod, nagyon halká válik. Emiatt sokszor érthetetlen a szöveg, üres járatok. Erről beszéltem. Üres járatok keletkeznek, mint jó tanács írom, nem kötekedésből. Nem meséltem még róla szerintem, de én egyébként nagyon sokáig dadogtam, köszönhetően az egyik általános iskolai tanáromnak. Volt úgy, hogy egyszer kimentem felelni, kihívtak felelni, és csak azért bólogattam így, hogy nem tudom, hogy ne kelljen megszólalnom, de nem azért, mert nem tudtam megszólalni, hanem csak mert féltem, hogy elkezdek dadogni, és mindenki kinevet. És ha nem is a dadogásban, de ezt én is észrevettem magamon, hogy ez még mind a mai napig jelen van az életemben. Például a múltkor csináltam egy videót, és volt benne egy mondat, amit sehogy nem akart, sehogy nem tudtam kimondani. Ki akartam mondani, csak nem tudtam, és hiába próbálkoztam 30-szor is, összeakadt a nyelvem, ezért muszáj volt átformálnom a szöveget, hogy ki tudjam mondani. És ha jól látom, van még itt egy ilyen komment, ami szintén ezt a témát érinti, és ez nem is negatív, de ha jól látom, más is észrevette. Lehet, hogy csak nekem tűnt fel, de Paxel ebben a videóban szokatlanul sokat dadog, és mintha kissé szorongana. De meg lehet alapból lícokot beszélni, és ez csak azért furcsa, mert te videó utómunkálatánál nem lehettek kivágva a nyelvbotlások. Minden esetre reméljük, nincs semmi komoly probléma, és minden a legnagyobb rendben. Összegezve tisztában vagyok a beszédhibámmal, nem tudom, hogy mivel lehetne ezt orvosolni, de minden esetre remélem, hogy egyszer majd elmúlik, és kinövöm, ahogy szokták mondani. Ha mégsem, akkor lehet, hogy érdemesebb lenne felkeresnem egy szakit. Jók a videók, csak ezt a kamu okoskodást hagy le az elejéről meg a végéről. Először is köszönöm, másodszor pedig erre szoktam mondani azt, hogy olyan, mintha nem egy nyelvet beszélnénk. Elmondtam már több videóban is, hogy nem szándékom okoskodni, sőt utálom, hogyha valaki okoskodik, és ha ismernél a való életben, akkor ezt szerintem tapasztalnád is. Lehet, hogy okoskodásnak tűnik, de én csak véleményt közlök. És ezt jó tisztázni, mert hogyha te így gondolod, akkor lehet, hogy más is így gondolja, csak ő nem írt róla a kommentet. Nem tudom amúgy, hogy kellene fogalmaznom úgy, hogy ne tűnjön okoskodásnak a saját véleményem a saját csatornámon, a saját videómban, de köszönöm, kedves Máté, igyekezni fogok. Szerintem a megnövekedett reklámok száma miatt kap nem tetszés jelet. Nekem sem tetszik. Kizökkentő, bosszantó. Paxelre megelőzően nem volt jellemző a közbevágós reklám, de sajnos ez a jó tulajdonsága a múlté vált ezek szerint. Tegye az elejére meg a végére, ne a közlendő anyag rovására. Innentől engem elveszített. Én sajnálom, hogy amúgy nem tetszenek a reklámok egy alapvetően ingyenes platformon,
De ha csak ajánlom kellene valamit, akkor én az adblockot ajánlom. És tudom, hogy most magam alatt vágom a fát, mert az én kis YouTube bevételem is a reklámokból származik, de ami tény, az tény. Ha nem tetszenek valakinek a reklámok, akkor használj adblockot. A múltkor egyébként kipróbáltam, hogy egy 13 perces videóba a YouTube automatikusan hány reklámot helyez el, és hát megdöbbentően tapasztaltam, hogy másfélszer több reklámot helyezett el, mint amennyit én saját kezűleg ráraktam. És azt tényleg pofátlannak tartom, azzal egyetértek, hogy amikor valaki egy 10 perces videóba, és most tudnék példákat sorolni, hogy kik azok, 10 perces videóba 10 reklámot rak. Na ez tényleg pofátlanság. És nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, de ha én telefonról nézek egy videót, és hiába van rajta 10 reklám, eddig nekem soha nem dobott be, vagy 2-3 reklámnál többet. Szóval egyrészt értem a felháborodásodat, másrészt pedig, mint mondtam, egy alapvetően ingyenes platformon a reklámokat muszáj elviselni, ha nem, és ha ez sem tetszik, akkor ott a YouTube Premium. Az időjárást ne a te korodhoz mérd, ciklusok vannak a bolygónk életében, és ehhez az embernek nincs köze. De komoly rálátása sincs. Mielőtt okoskodsz, te kis fiatal gyerek, olvass erről komoly tanulmányokat, vannak a Föld éghajlatáról, feljegyzések, tanulj, kutakodj, még pár évtized, utána szólalj meg. Szerintem ez a komment azért született meg, mert azt hitte az illető, hogy okoskodom, és okoskodással akart visszavágni. Szóval bármennyire is nem értem a szavaimra rálicitáló nézőket, rá kellett jönnöm, hogy ez egyrészt miattam van. Másrésztben pedig azért, mert szerintem nehéz elfogadni, hogyha valaki máshogy gondolja, mint mi magunk, ezért inkább megpróbáljuk meggyőzni a saját igazunkról a másikat, bár szerintem ennél a kommentnél a kedves illető nem akart engem meggyőzni semmiről, csak azt szerette volna közölni, hogy jobb, hogyha nem szólalok meg, mert amúgy is értelmetlen dolgok adják el a számat. Nem bántás, de ha nem szartad volna le a középsulid, akkor pár videód alatt a leírás például helyesen lenne leírva. Pont az a bajom, hogy nem szartam le a középsulit, mert amúgy nem voltam egy bukdácsolós diák, és ennek ellenére is úgy jöttem ki a suliból, hogy szarros sértettem. És amúgy örömmel tölt el, amikor egy olyan ember köt bele a helyesírásomba, akinek amúgy, na mindegy, nem vágok vissza. Ez egyszer. Illetve a régi motoros tanárok az igaziak, akiktől lehet tanulni. Nyilván köztük is vannak elvetemültek. Az újabb generáció nagy része már nudli, mert nem is igazán lehet már rendet tartani. Egyetértek, hogy a régi tanárok között is voltak nagyon okosak, de velük csak az a baj, és tisztelt a kivételnek, hogy ők is más rendszerben tanultak, és őket is más rendszerben tanították arról, hogy hogy kell tanítani. És van, amikor azt hiszik, hogy az a módszer, amit még ők tanultak, hogy az ma is megállja a helyét, és ilyen alapon szerintem nem lehet oktatni a mai generációt, mert nincs meg a közös nyelv. Illetve ha mindegyik tanárodnak ugyanaz a negatív véleménye volt rólad, nem csak egy-kettő, nem igazán kedvelt, akkor az ön készülékében van a hiba. És amúgy, ja, ritka volt az a tanár, aki kedvelt, hát főleg az egyetemen, ott már igazán kimertem állni a saját véleményem mellett, ott bontakozott csak igazán ki a személyiségem, és nem tudtam még nagyon kezelni ezt a véleményemet, nem tudtam kezelni, ezért kicsit néha túlnyers is voltam, amit mint tudjuk, a mai világ nem nagyon díjaz, sokkal inkább díjazza, hogyha burkoltabban teszed mindezt. Paxel, nem rossz a videód, de ha Jackson nem a legélesebb kés volt a fivokban, akkor viszont te csak egy műanyag kanál vagy. lehet, hogy most végigsértettem az imádott bálványodat, de én ezt még mindig így gondolom azok alapján, amiket olvastam és láttam róla. És lehet velem egyetérteni, és tudnék elnévként több érvet is felhozni egy vita kedvéért, de nem fogok. Mert mindenkinek megvan a joga a saját vélemény nyilvánításhoz, és arra meg, hogy csak egy műanyag kanál vagyok Jacksonhoz képest, én ezzel csak egyetérteni tudok. Amúgy én is teljesen sokban voltam a koncertje alatt, beszarás volt minden pillanat, sajnálom, de nem tudod, miről beszélsz. Én elhiszem, hogy tudod hangulatot teremteni, és azt is elhiszem, hogy több tízezer embert is képes volt extázisba hozni a számaival, és lehet, hogy ha én is ott lettem volna egy-egy koncertjén, akkor egy-egy szám alatt lehet, hogy engem is rázott volna a hideg. Viszont én azért nem tudom ezt teljes mértékben áttérezni, mert én sosem voltam az a típus, aki elkezdett reszketni és sírni attól, csak mert látott valakit énekelni a színpadon. Jól a papa nem szokta alád rakni, amikor adja a vizet. Járjál utána fele barátom mélyebben a témáknak úgy általában. Mindamellett, hogy lényegében jobbak a műsoraid, mint hasonló témákat feszegető fiatal harcosok többsége, azért néha csak a felszínt sikerül kapargatnod. Nem baj, nekem ez a felszínesség is bőven megfelel, többre amúgy sem vagyok képes. Bár az irány jó, még 15-20 év és egész jó kis műsoraid lesznek,
Persze, ha el nem megy az eszed közben, mint sokaké. Na, erről beszéltem. Köszönöm. Megtisztelő ilyen nagy elismerést kapni. Felszínes vagy, mert az orosz csaj pislogása nem Photoshop. Aki nem hiszi, járjon utána. Ez a felszínesség kérdés már nem az első ilyen, ezért szerintem jobb, ha tisztázzuk. Nem azért vagyok felszínes, mert nem tudnék belefolyni jobban a témába, hanem azért, mert szerintem nem érdemes. Mert ha van egy téma, ami amúgy érdekes, de ha elkezdenék szépen lassan belefolyni apró kicsi részletekbe, és ezt a kicsi apró részleteket felnagyítanám, akkor ez a nagy téma elkezdene szépen lassan unalmassá és érdektelenné válni. Ment a 200. dislike. Ez olyan, mint amikor valaki azt írja, hogy leiratkozok. Nekem okoznál vele örömöt. Iratkozz le, dislike-olj, és már is teljes a boldogság. Nagyon érdekes maga a videó. Köszönöm szépen. De élvezhetetlen, mert lenézően beszélsz az emberekről. Hoppá. Az utóbbi időben azt vettem észre, hogy minden videódból legyen az bármilyen téma, itt rengetegszer meg kell említened, hogy te nem érted, hogy beszélhet ekkora sületlenséget, meg hogy lehet ebben hinni. És ebből az jön, hogy te mennyire jó vagy amúgy. Szeretem szélsőséges gondolkodású emberek nézeteit megfigyelni. Ezzel a videóval is azt bizonyítod, hogy csak szereted különbnek érezni magad. Amúgy ez igaz. Néha csak azért csinálok valamit másképp, hogy ne kelljen beállnom a sorba, de mi is volt a mondat első fele? Tényleg szeretem azon emberek gondolatait, akik valahogy máshogy gondolkodnak, mert szerintem roppant érdekes, de most, hogy mondod, most elgondolkoztam, hogy tényleg lenéző lennék. Elképzelem, hogyha itt áll előttem valaki, aki valami szélsőségeset gondol, tényleg lenézném őt. Szerintem nem. Elkezdenék vele beszélgetni, megpróbálnám megérteni a gondolatait, szóval tényleg nem érzem, hogy lenéző lennék. Ja, és hogyha valaki olyasmit gondol, visszatérve még a kérdésedre, vagy a kritikára, hogyha valaki olyasmit gondol, hogy a hold a sajtból van, hát persze, hogy azt mondom rá, sületlenség. Paxel, ez sületlenség volt. Úgy látszik, egyre több sületlenséget beszélek. Nem is értem, egy ilyen ügyeskezű, lakásfelújító mester, mint te, miért nem az építőiparban keresi a könnyű lóvét? Minek kergeted a gyíkokat? Amúgy dolgoztam én már ott is, de lakásfelújító mester. Csak azért, mert kifestettem 3 szobát, leraktam 3 szobába a padlót, meg kicseréltem vagy 8 konnektort, meg 8 kapcsolót. Ezért csak azért vagyok ezer mester. Sziasztok! Üdvözlet a csatornán. Ez egy tipikus példa, hogy hogyan hülyítsd meg a gyerekeket, nagyon gaz vagy. Ezt még videó alá írta? Ja? Ja, így már értem. Én erre csak amúgy azt tudom mondani, hogy én amikor töltök fel egy videót, akkor kötelező kitölteni egy választási lehetőséget, hogy ez a videó gyerekeknek készült-e, vagy sem. És én mindegyik videómra azt pipálom be, hogy ez a videó nem gyermekeknek készült. Szóval ezen felfogás szerint ez a videó nem juthatott el gyerekekhez. Ha van csatorna tagság, akkor miért van ennyi reklám? Azt nem értem, hogy honnan tudnád, hogy mi a tagok jutalma, hogyha nem vagy tag. Egyébként rátapintottál a lényegre, mert pont tegnap állítottam be, hogy a tagok valami pluszhoz is jussanak, hogyha már előfizettek a csatornámon. Például ők hamarabb láthassák az új videókat, mint mindenki más. Ja, meg ezentúl minden új videóm alatt megtalálhatóak lesznek a csatornatagok nevei, és tudom, hogy ez még mindig kevés, és ígérem, hogy még kitalálok valamit, de legalább így én is vissza tudok adni valamit köszönetem jeléül. Paxel, javasolnám, hogy ne próbáld meg elmagyarázni másoknak azt, amiről fingot sincsen, magadnak se. Oké. Mert olyan leszel, mint a vírusszakértővi avanzsált celebek Majkától Csepregi Éváig. Mit akartam én elmagyarázni? Ja, tuti okoskodtam valamelyik videóban, és biztos, hogy nem tetszett, hogy én máshogy gondolom. Amúgy épp ezért hangsúlyozom ki mostanság, hogy amatőr szinten megpróbálom körbejárni a témát. Amatőr szinten. Nem doktori szinten, nem vagyok se történész, se doktor, csak megpróbálom összerakni a szálakat, ami még nekem is megy. Pedig nem olyan nagy ördöngőség. Véleményt formálni meg bárkinek lehet. Elvileg. Ezt a kommentet vártam én. Megérkezett a videó csúcspontja. Kedves összeesküvéspárti gyíkember hívők, kik alapos földön éltek.
Mindenképp azzal foglalkozzatok és öljétek bele az energiátokat, aminek nincs értelme és amire nincs ráhatásotok. De most komolyan. Rendben, igaz minden állítás, mit kezdesz az infóval? Mit fogsz holnaptól ennek az infónak a birtokában változtatni az életeden? Semmit. Akkor meg, hogy neked elég annyi, hogy te tudod. És ettől boldog vagy? Gratulálok. Elképzelem, hogy valaki otthon ül a gép előtt, és nézi a videóimat, és egyszer csak összefut az erejében az ideg, és elkezd forni a dühtől. Na most valahogy ezt érzem. Mindenképp az okozzon álmatlan éjszakát, hogy a radart zavaró jelek mit lehetnek, és még véletlenül se az, hogy a fizetésed, pontosabban az, amiben te kerülsz a cégnek, 10%-a fölött rendelkezel. De mindenképpen én ébredjek már fel, mert nem veszem észre a jeleket, amiket valamiért mindenhol látni. Miközben ti nem veszitek észre, hogy bárhová mentek, vásároltok, megkopasztanak. Közben bedobnak ilyen hülyeségeket, hogy azzal foglalkozzatok. Igen, engem is megkopasztanak. De ahogy látom, ezzel nem vagyok egyedül, mert azért valójában, hogy elég nehéz kikerülni ebből a körből. Mindenki nagyon képben van a HARP rendszerrel, a Djatlov rejtéllyel, de fogalmatok sincs arról, hogy hogyan kell egy hitelkamatot számolni, megváltoztatni a jelszót a netmodemen, vagy hogy mi az a Sterling motor, és mire lehet használni. Képben vagytok Pumped Gabóval, de fogalmatok sincs arról, hogy ki az a hatlábú farkas. Ez így elég erős, de igaz. Bár én is meg tudnék fogalmazni ilyen mondatokat, úgy látom, nagyon képbe vagy a hatlábú farkassal, de fogalma sincs arról, hogy ki az a Vajrasi Tibor. Szóval relatív módon bárki meg tud fogalmazni ilyen mondatokat, hogy az adott helyzetben a másik hülyének érezze magát. Te is ezt tetted. Pedig erre lenne ráhatásotok, és meg is változtatná az életeteket, meg az anyagi helyzeteteket. De biztosan fontosabb az, hogy kiölte meg Kennedyt, mint az, hogy 5 év alatt el tud érni, hogy ne kelljen többé fizetni az áramért, a vízért, az ételért vagy a lakhatásért. Ez mind szép és jó. El lehetne érni mindezt, tény és való, viszont elég nehéz olyan pénzből befektetni valamibe, ami nincs. De amúgy nagyon örülök, hogy vannak még ilyen okos emberek a földön, mint te. Én sajnos nem vagyok ilyen művelt, én itt megálltam a fejlődésben. Menjetek, verjétek tovább a melleteket azon, hogy ti megmondtátok, egyedül ti tudjátok az igazat, és látjátok az összefüggéseket. És megint itt vagyunk. Én nem akarom senkinek megmondani az igazat. Pontosan erről beszélek, hogy senki sem tudja az igazat. Ez csak találgatás. És igaz, hogy ettől senkinek nem lesz jobb, viszont én szeretem a rejtélyeket. És ezzel úgy látom, hogy többen is így vannak. Szeretem útjára engedni a fantáziámat, és igaz, hogy ettől senkinek nem lesz jobb, és tudom, hogy ettől nem lesz ingyen áramunk, ingyen otthonunk és ingyen kajánk, ingyen vízünk, de legalább a gondolkodásunk szabad. Egyelőre. Hó végén meg rinyáljátok a kevés fizetés miatt. Ja, és persze mindenképp fogjátok a kormányra, meg az elnyomó háttérhatalomra, és ne vegyétek észre, hogy mindez a ti választásotok volt, hát akkor kinek is kellene felébredni. Én egyébként nem értem, hogy te itt ebben a kommentben miről beszélsz. Egyszerűen nem látom az összefüggéseket az állítások között. Hogy függ össze az, hogyha valaki nem ismeri a hatlábú farkast, akkor biztos, hogy nincs otthon ingyen árama és vize. De legalább a kommentet bizonyítja, hogy mivel eléggé polgárpukkasztó témákat boncolgattok a csatornámon, hogy azért elég sok olyan ember gyűjt össze ez a csatorna, akik szintén tudnak polgárpukkasztóak lenni. És amúgy ne tudjátok meg, hogy e-mailben és privát üzenetekben mennyi ilyen üzenetet kapok, amelyeket egyenesen a pszichológushoz kellene továbbítanom, még mielőtt valami baj történne. És eléggé nem is alternatív gondolatokkal, hanem inkább zavarodott üzenetekkel találnak meg, amelyekből egyenesen rögtön érződik, hogy az a személy, aki azt írta, sürgős segítségre van szüksége. Ha van rá igény, akkor szerintem egy komplett sorozatot is össze tudnék hozni ezekből a kommentekből, de valljuk be, hogy azért eléggé nehezen gyűjtöttem össze ezeket a negatív kommenteket, és csak most jöttem rá, hogy elkezdtem böngészni sokkal jobban a hozzászólásokat, most jöttem rá, hogy mennyi pozitív hozzászólást kapok. Alig találtam negatív kommentet. Szóval végezetül nagyon szépen köszönöm a támogatásotokat, és azoknak is köszönöm, akik valami kritikát fogalmaznak meg, mert szerintem a kritikákat látva, olvasva és elfogadva lehet még tovább fejlődni. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok!